Sziasztok! Megnézzük, hogy a következő hétre mi várható, mire számíthatunk, mi fog történni. Hát úgy általában véve 3 csoport van, amiből lehet választani. Az első csoport a gránát, aztán a fekete turmalin, és ő pedig a vörös jáspis. Úgyhogy lehet választani különböző kártyákból, és lássunk is hozzá az egyes csoporthoz, hogy mit az a csoportnak, mit mutatnak a kártyák, mit szeretnének velük tudatni, mit szeretnének nekik elmondani. Lássuk, mi az, amit az első csoportnak tudni kellene, vagy jó lenne, ha tudnának, és figyelembe vennék. Lássuk. Kejhek lovagja érkezik a toronnyal, a vágylapjával, fényűzés és a béke. Kejhek lovagja, a torony, a vágylapja, a fényűzés, mint kejhek 4-es, és a kardok 2-es, mint a béke lapja. Ebben a csomagban azért is szeretem ezt a kártyát, mert a torony ebben nem a maga alá gyűr az életként van megjelenítve ez a torony, hanem sokkal inkább az, hogy valami nagy lendületet vesz az életünkben. És mivel a torony után a vágylapja van, tehát én úgy értelmezem, úgy látom, hogy a vágyaink felé indulnak meg a dolgok, méghozzá Kejhek lovagjából kiindulva valamilyen olyan olyan dolog felé, amit igazából az érzelmeinkkel is szeretnénk, tehát valami nagyon szívünknek kedves dolog felé indulnak meg. Hiszen a torony itt mindegy kvázi gyorsító van jelen, a vágylapján az oroszlán, aki nagyon gyorsan tud menni, futni, rohanni, és eléri, amit akar, ő aztán hiszen ő a pampák királya. És én nekem most ebből az jön, hogy valami olyan dolog történik a következő 1 hétben, ami begyorsítja a vágyaitoknak a beteljesülését. Egy egészen aprócska dologgal indul, de valahogy a toronnyal ez ilyen átalakul valami nagyjá, valami nagy erőssé, és a fényűzés és béke lapjával nekem azt mutatja, hogy nem csak a vágyaitok felé haladtok, hanem ez egy anyagi jólétet és bőséget és megelégedettséget fog majd hozni számotokra, ha végigmentek ezen az úton, ahová így a szívetek vezérel, és itt nem kifejezetten csak az érzelemre gondolok itt, már úgy értem, hogy párkapcsolatra gondolok itt, amikor érzelemről és arról, hogy a szívetek vezérel ezzel, nem a párkapcsolatra, hanem az életnek az életetek alakítására. Minden szempontból. Így, hogy szívből tudjátok alakítani az életet, hogy megengeditek magatoknak azt a luxust, hogy az érzelmeitek irányítsák a döntéseiteket, és ezt támogatják is az energiák. És lássuk, hogy a toronylapjára milyen kiegészítést kapunk, hogyan fogja a torony támogatni ezt az energiát. Az univerzum lapjával, és és a bolond. Hopp, hát ez nagyon-nagyon is
összhangban van, mert az univerzum az lezárás, az az utolsó nagy arkánum, és a bolond meg az első, az pedig a kezdet. Tehát valami olyat indítottok el most a következő egy hétben, ami szívből jön, ahol képesek vagytok befejezni egy régóta meglévő problémát, és képesek vagytok beleállni az újba, hiszen ott van a toronynak az a gyorsító, támogató energiája, és még a fényűzésre is kérnék szépen bővebbet. Kijött az uralkodás a botok kettessel, és a korongok lovagja. Nagyon-nagyon összhangban vannak ezek a kártyák, mert ugye a fényűzéshez, mikor tudunk fényűzésben élni, hogyha uraljuk is az életünket. A korongok lovagjával pedig azt jelenti, hogy nem kapkodunk el semmit, nem sietünk el semmit, hanem szép, nyugisan látjuk magunk előtt a célt, megyünk felé, a felemelt pajzsával ő visszaver minden támadást, elhárítja minden, és itt ott vannak azok a gyűrűk, amik most megragadták a szememet, ott vannak azok az energetikai támadások, amelyek az úton érhetnek, de mint támogató energia érkezett ide a korongok lovagja. Úgyhogy ez alapján én határozottan azt tudom mondani, hogy akik ezt a csoportot választották, közülük sokuknak lehetősége adódik arra, hogy egy régóta dédelgetett álmukba belekezdjenek, lezárják végre a kételkedést magukban, hogy most belekezdhetek-e, vagy nem, sikerül-e, vagy nem, vagy mikor kezdjek el, és eljött az idő, és most belekezdhetsz, és most mindenki támogat téged. Ha jelre váltál, akkor ez jel lehet számodra, hogy most jött el az idő, és indulj neki. És köszönöm, hogy itt voltál, megnézted, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, ma megírod, hogy ez nálad mit jelent, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok! És akkor lássuk, hogy a kettes csoportot választók számára milyen üzenet érkezik a kettes csoportot választók számára a következő egy hétben. Mi történik velük, mire számíthatnak, milyen változások jöhetnek az életükbe a kettes csoportot választóknál, és lássuk, hogy náluk mi az, ami a következő egy hétben történik. Wow, csodás lapok érkeztek. Kijött az uralkodó, a kardok négyes, a naplapja, az érmék hatos és a kelyhek kettes. Ez uralkodóval kezdődik, kelyhek kettessel végződik. Az azt jelenti, hogy középen a nappal, hogy bár lehetnek kicsi hullámzó dolgok, vagy úgy érzékelhetitek, hogy hullámzik az életetek, hogy egyszer fent, egyszer lent, vagy ma jó napon van, holnap meg nem annyira, de mivel így keretében is nagyon pozitív üzenet érkezett, ezért biztosak lehettek benne, hogy ez csak ilyen átmeneti, hogy a negatív energiák, bár mondjuk a kardok négyes az nem annyira negatív, mert ő a gyógyulásról is szól, arról is szól, hogy amikor még kivárunk, arról is szól, hogy látjuk ugyan, hogy merre szeretnénk menni, de
de még nem gondoljuk, hogy alkalmas az idő az elindulásra, viszont, és az érmék hatossal ott is ez a mérlegelés az, ami nekem most átjön, hogy most induljak, ne induljak, csináljam, ne csináljam, de összességében tudjuk, hogy mi az, amit szeretnénk, tudjuk, hogy az jó lesz. Ez nekem itt a határozott elképzeléseket mutatják a lapok, az uralkodó a nap és a kelyhek kettesével, hogy biztosak vagyunk magunkban, hogy az ötletünk jó, a kapcsolat, ami felé haladunk, az jó irányba megy, csak még nem tudjuk, hogy mikor és hogyan lépjük meg. És erre vonatkozik ez a két negatív lap az én értelmezésemben, de mindjárt rákérdezünk, hogy milyen információt kapunk még pluszba a kardok 4-esre. A kardok 4-esre még egyet. Kijött az érmék 8-as és a kelyhek apródja. Ez alapján azt mondom, hogy már sok energiát tettél bele ebbe a valamibe, amit számodra ez jelent. Sok munkát, energiát tettél bele, hajlandó voltál arra is, hogy tanuljál a hibáidból, hajlandó voltál arra is, hogy olyan érzelmi megnyilvánulást mutassál, amire korábban nem is gondoltál volna, mégis itt tartasz, és ez fogja majd neked garantálni a naplapját. Nem csak a naplapját, hanem hogy a napot, a boldogság beérkezését az életbe. Tehát, hogy eredményes lesz ez az egész munkálkodás, amit eddig már beletettél. És az érmék hatosával kérnék szépen még arra információt, hogy mi itt ez az érmék hatosa. Botok 4-es és a kardok királya. Hát ez a harmónia és az észszerűség lapja, ugye, mint mondtam, de mérlegelés. Mérlegelés lehetséges itt, hogy a család vagy az észszerűség között dilemmázol, nem tudod még eldönteni azt, hogy mi és hogy legyen. Én ezekből a lapokból azt gondolom, hogy bármit is döntesz, a kelyhek 2-es, tehát ez egy nagyon előnyös kapcsolat, egy nagyon előnyös szerződés, az egy nagyon előnyös dolog lesz számodra, úgyhogy beletetted a munkát, kivárod a megfelelő időt, és az most jött el. Úgyhogy úgy tűnik, hogy a 2-es csoportot választóknak ez a tanács, hogy ha ebben a szituációban vagy, hogy már beletetted az energiádat, megtanultad, amit úgy érzed, hogy meg kellett tanulni, mérlegeltél, a szembenálló vagy a akadályozó tényezőket kiszűrted már a célod elől, kidobáltad őket, akkor most nyugodtan lehet indulni, mert kelyhek 2-es vár. Az egy nagyon szép lap, nagyon ígéretes, úgyhogy akik a 2-es csoportot választották, nekik nagyon szép üzenet érkezett. Kívánom, hogy ez így meg is valósuljon, a lehető leghamarabb, mert ugye ez nem azt jelenti, hogy a jövő héten meg is valósul. Valamilyen esemény ezt beindíthatja a jövő héten. Úgyhogy köszönöm, ha itt voltál, megnézted, lájkolsz, feliratkozol, és minden jót kívánok hozzá. Sziasztok! És akkor lássuk a harmadik csoportot, hogy számukra mit mutatnak a lapok, mi az, ami nekik érkezni fog, mi az, amit ők tehetnek a következő héten, mit mutatnak számukra a lapok. A következő egy hétre a 3-as csoportot választóknak lássuk.
Lássuk, mit mutatnak a lapok a 3-as csoportot választók számára. Itt kijött a levél, a lílium, középen a koporsó, az útkereszteződés és a madarak. Ez alapján azt gondolom, hogy amennyiben egy szerződésen gondolkodsz, vagy egy elköteleződésen gondolkodsz, és úgy érzed, hogy te abba teljesen őszintén és tisztán beleraksz mindent, akkor itt a lapok arról beszélnek, hogy a jövő héten lehetséges egy olyan fázisa ennek a szerződésnek, ennek az elköteleződésnek, amikor azt kell mondani, hogy jó, akkor ahhoz, hogy ez megvalósuljon, ahhoz le kell zárnom ezt, azt vagy amazt. És itt a koporsó lapja ezt jelenti, hogy valamit le kell zárni, valamit újra kell gondolni, valamit új kontextusba kell helyezni, mert már idejét múlt, és itt az útkereszteződéssel jelenti ezt, hogyha ez így sikerül, akkor ez utána már kiállja a mindenféle pletykálkodásnak, mindenféle szóbeszédnek a próbáját, akkor utána már ez a szerződésbe nem tudnak úgy belebeszélni, beleszólni, hogy az megakadályozza ennek a megvalósulását. Tehát a jövő héten elérkezik az idő arra, hogy valamitől megszabadulj, valamit átformálj, átalakítsál. De megkérdezem, hogy a levélre itt milyen kiegészítő információ érkezik. Kijött rá a korbács és a hegy. Hát ez elég nehéz szituációt jelöl. Fájdalmas és nehéz szituációt, ami hát elég sok akadállyal küzdött eddig. De te nagyon őszintén gondoltad azt, hogy ennek a helyzetnek, vagy ennek a szituációnak mégis meg kellene valósulni, mindegy, hogy mennyi akadály is áll az útjában. És így most arra még rákérünk a koporsóra, hogy milyen plusz információ jön. Kijött a halak és a keresztlapja. Tehát így most a koporsóval és ezekkel a kiegészítő információkkal azt erősíti meg, amit az előbb mondtam, hogy ebből a sok fájdalomból, ebből a sok akadályból, amivel eddig megküzdöttél, ideje lerakni valamit. Lehet, hogy többet is, nem csak egyet. És ez nagyon szerencsés lesz a számodra, ha ezt megteszed. Ugye itt is azt mondtam, hogy a keresztútnál tudni fogod azt, hogy mi az, amitől meg kell válnod. Tudni fogod azt, hogy mi az, ami jó neked. És itt nagyon lényeges, hogy mi az, ami te számodra jó, és az szerint pakolj le dolgokat, az szerint változtasd meg az irányt, vagy nem is annyira az irányt, hanem a taktikádat, ahogyan el akarod érni ezeket a dolgokat, mert hogy ez nagyon jó eredményt fog számodra hozni. És a madarak lapját megkérdezzük, hogy arra milyen információt kapunk a madarakra. Érkezik a csokor és a gyermek, igen. Amit mondtam az előbb, tehát, hogy ha ezt meg tudod lépni, ezt az átalakítást, ezt a lezárást, ezt a transformációt, ez az útkereszteződéssel, akkor ez már egy olyan új irány
indít el téged, ahol már nem fognak számítani, hogy ki és mit szól bele, mert itt van a virágcsokor és a gyermek, hogy ez egy olyan új irány lesz a számodra, ami bizony pozitív lesz, hiszen ott középen is ott van a halaklapja, ami a bőséget jelenti, a kereszt pedig az, hogy egy ilyen sorsszerűség. Úgyhogy akik a 3-as csoportot választották, talán ők vannak a legnehezebb helyzetben most, mert számukra egy elég nehéz szituációról beszélnek a lapok. Elég nehéz lezárás elé néznek ezen a héten, de minden támogatás, minden energia rendelkezésedre fog állni ahhoz, hogy végre valamit másképp csinálj, mint ahogy eddig, és annak pozitív hozadéka meg lesz, és nem is olyan sokára. Tehát én nekem ezek a lapok most nem azt mondják, hogy évek múlva lesz eredmény, hanem inkább hetek, hónapokra gondolnék itt, amikor azt mondom, hogy ha most megléped, akkor néhány héten, néhány hónapon belül már érzékeled a különbséget a jelenlegi állapotodhoz képest. Köszönöm, hogyha itt voltál, megnézed, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!